Üdvillő módon mindenkinek. Jelen esetben most fejeztem be ennek a May Sky Blue-nak itt a elemzését, és arra lettem figyelmes, míg itt a hőkamerával nézelődtem, hogy mondom, mi ez a fót? Hát itt volt a telefon, tehát ez tiszta sor. Ott ugye minden rendben van. Csak mikor balra néztem, azt vettem észre, hogy világít a szekrény. Miért világít a szekrény? Több helyen is világít a szekrény. Fent és lent is világít a szekrény. Itt amúgy nagyjából minden rendben van, ott csak fújja ki az inverter ugye a meleget. Ott az az egy, azt tudjuk, hogy ő egy kicsit melegedik. De, na hát ez van. Itt a szekrényben viszont nagyon nincs rendben valami. Ennek nem volna szabad világítani, zárt ajtó mellett. De megvan az oka, hogy miért világít. Konkrétan a kedves banner. Elvileg tudok én tenni erre ilyen képet. Igen, a banner. A bannernek ott a, hát mondhatjuk úgy középső cellának a felső része az, ami melegedik. Tehát egyébként 30 fok, a felső rész egyébként 45. Az érdekes az, hogy az alja nem annyira meleg, és itt még a jobb oldala, ami egyébként a pozitív, ott legalól, ott van még egy kis zárlat. Tehát ilyen kézzel is kitapintható egyébként. Már így, hogy kamerával észrevettem. Meg hát nem, hogyha nézegettük volna, akkor hamarabb megtaláltuk volna. És idefent is van. Húha! Hát nem kicsit világítunk. Nem kicsit. 44. 54. Ez már az a pont egyébként, amikor már majdnem szól. Olyan illatanyagokkal is, hogy öreg baj van. A többi az jó, azokkal nincsen gond. Ott középen az csak egy stabil C, amit annyira melegedik, ez a ventilátorért felelős. A másik, a többi akuk azok jók. Igen, na, hát itt tartunk. 6 év alatt kezd a savas rendszer elbúcsúzni. Legalábbis egy pár darab akku belőle. Azokat most le is fogom választani gyorsan. Nézzük akkor meg közelebbről is egy kicsit ezt a ólompakkot, hogy is néz ez ki, és hogy mit is szolgált ez nekünk, mert ugye aki nem követi a csatornát, az nem fog emlékezni rá, hogy milyen módosítások történtek itt, meg hogy volt, meg hogy mint volt. De alapvetően túl sok módosítás nem történt. Tehát amikor ez a szekrény elkészült, akkor még nem is volt igazából szekrény, csak polc, mert nem volt rajta ajtó. Ez körülbelül 6 évvel ezelőtt történt. Lehet, hogy van benne még 2 nap, hogy elérje a 6 évet. Most én nem fogok itt ezen lamentálni, hogy július 28-án, vagy éppen július 30-án lesz pont 6 éves maga ez a hely, így 24 voltos kivitelbe. Azonban az egyszer tény, hogy ezek az akuk, ezek szünetmentesből kiszedett aksik. Ugye itt volt 2 új akunk, érdekes módon a 2 első van elpusztulva. Nem is értem egyébként, hogy pusztulhatott el, ami új egyébként. Én nem értem gyakorlatilag. Itt volt egyszer egy akupusztulásunk, ott viszont már szigetelőszalagos akukkal indult a rendszer, ugyanis azt már desztvízzel feltöltöttem. Tervemben volt valamikor, hogy majd ezeket mindet kibontogatom, és feltöltögetem szépen desztvízzel. Hát ez elmaradt. Nem volt rá időnk, hogy ilyenekkel foglalkozzunk. Középen volt egy Electric Power-ös és egy Power Boss-os. Hát azok nagyon használtan kerültek hozzám, úgyhogy azok már selejtezésre kerültek valamikor tavaly előtt, azt hiszem 2 éve. Tehát 4 évet azért bicikliztek ők is a 24 voltos rendszerbe. Alól viszont a rakéta és a banner az már a 12 voltos rendszerben is dolgozott. Tehát ezek 6 évet csak a 24 voltos rendszerben dolgoztak. És a rakéta még mindig nem zárlatos, hát nyilvánvalóan kapacitás szegény, de hát ez van. A Renault az csak úgy kikerült, hát csak úgy ott van párhuzamosan kötve. Valószínűleg azért tud melegedni, mert gondolom ugye ő most segít neki, mert a Renault ugye nem melegszik. Ez is érdekes egyébként, hogy maga a bannernek is csak a teteje melegedik a cellának, az alja nem. Hát elég fura ez egyébként.
lehet, hogy csak a víz apadt le. Tök mindegy, mert így is úgyis cserés a garnitúra mindenféleképpen. Tehát gondoltam, hogy nem fogunk vele örökké menni. Viszont azért szép időt húztunk ki. Nem lötyögtettük, nem kocogtattuk, nem fúrtunk bele akvárium, ilyen levegőztetőt, meg nem tudom mit, meg rázópadot, meg akármit, és mégis szépen ment a rendszer. Tehát én tökre elégedett vagyok egy használt akupaktól, amit ez kivitt. Nem csak ő vitte a rendszert, ez nagyon-nagyon fontos, hanem ugye már beszállt a fal is valamikor menet közben. De ez mind dokumentálva van, hogy pontosan mikor, mi szállt be, hogy történt, mint történt. Hanyatlását egyébként ennek az akupaknak én szerintem az okozta, hát csak gyanakodom rá, tehát nincs ez azért bebizonyítva, hogy mielőtt még ugye lecseréltem volna a kis inverteremet, azelőtt ugye a savas látta el az invertert villannyal, és a lítium csak besegített, tehát mindig a diódán keresztül folyt a villany, és ugye a savas mindig dolgozott, mindig töltődött, mindig merült folyamatosan, mindig ő merült elsődlegesen, a fal másodlagoson, hát közösen vitték a terhet attól függetlenül, ez már vagy 3 évig közösen dolgoztak, és az utolsó egy évben már ugye nem dolgoztak közösen, mert mikor le lett cserélve, akkor leválasztottam a savasnak onnantól kezdve, csak az ilyen kis fogyasztókat kellett ellátni, mint világítás, meg routerek, meg stb. Meg akármik, és el is látja per pillanat is éppenséggel, tehát ilyen gond nincsen, de ugye most nyilván kiszedtük egyébként ezeket az zárlatosokat, mert ugye ő volt zárlatos, és ő volt zárlatos. Tehát így már megint működik, még a bannert is kiszedni, még mindig menne egy darabig, de hát nincs ezt mit tovább killódni vele, tehát ez már megérett a cserére. Szépen elbontom egyesével, kiszedegettem ügyesen, és teszünk helyette vasvedert, mert most már a vasveder a divat. Van itt azért még egy érdekesség, tehát 6 évvel ezelőtt készült maga ez a polc, majd szekrényi avanzsált, és akkor bontottam el a 12 voltos rendszert. És most 6 év múlva elbontom ezt, amit itt építettem, és helyette újra egy 12 voltos rendszer kerül be a szekrénybe, polcrendszerbe. Nevezzük akárminek. Nem lítium-ionból fog bekerülni, mert a lítium-ionból ugye 3 cella adja ki nekünk a 12 voltot, a 4 cella az már 16 volt, az már nem alkalmas a 12 voltos rendszerhez. A 3 az meg nem az igazi, mert ott teljesen feltöltve is ugye 12,6 voltig mehetünk, már pedig len azt nem szereti a lítium-ion, hogyha állandóan mindig teletöltjük. Úgyhogy akkor meg kéne állni névleges 12-n, hát nem az igazi, de mindegy is, mert most már ugye itt már a vasveder fog bekerülni, az meg 12,8 volt névleges, tehát az pont tökéletes lesz a feladatra. Hát ez van. Ide értünk. Attól függetlenül szép idejét vitt át nekem ez a rendszer. A savas részlegre gondolok, hogy dolgozott a 12-esbe is, ezek is dolgoztak ugye szünetmentesekbe, kivéve valamelyik pár új volt. Benne van a videóban, hogy pontosan még pár volt új. Úgyhogy egy panaszom nincsen rá egyáltalán, hogy keveset dolgozott volna, vagy hogy cserben hagyott, vagy valami. Nagyon sokáig kitartott, és egyébként még nem melegedett annyira, annak ellenére, hogy elég melegnek tűnt a hőkamerán keresztül, hogy bűzölögjön. Tehát még, ha hőkamerával nem látom meg, ez még most is ott melegedne gyakorlatilag konkrétan. És azért jó pár napja vagyunk a hőkamerás felvétel óta, ugyanis hát most van vele időn foglalkozni. Az most is melegszik per pillanat egy az egybe. Töltés kiegyenlítő próbálja egyébként kihozni belőle a dolgot, ott villog. Szóval most akkor segítünk neki, és akkor megoldjuk ezt a dolgot szépen ügyesen. Itt a felvenél lapfej ragyog, táncol fent az égen, ahogy a világ mozog, szélgenerátor forog, az államot termeli. Zöld jövő kérdése, mindenki szeme csillog. Napelemes inverter összhangban zúg, álom ez vagy valóság, az energia malomból szól a dal. Akkumulátor energiát nyújt, nincs többé sötétség, az ég kék halad szárnyal. Fejlődés és zöld jövő, minden háznál örök tűz, tiszta energiáért mindenki küzd. Az új világ kapuja nyitva van már,
felső sort azt ki is takarítottam, úgymond. És a szépsége még ennek a dolognak az, hogy valahogy úgy kell lógatni a vezetékeket, hogy ne legyen rövid zár, ugyanis itt egy aktív rendszer van még mindig, tehát innen továbbra is kapjuk a 24 voltot, ami oda is lemegy, és onnan megy fel. Szóval úgy kell megoldani, hogy ne csináljunk zárlatot semmi szín alatt se, mert az csúnya lenne. Mindenféleképpen ki kell tanálni, hogy mi hova van kötve, melyik töltésvezérlő, stb. Akármi. Egyébként emlékeim szerint ez az egy töltésvezérlő, aki ide dolgozik. Őtőle a napelemet már elvettem, hogy még véletlenül se szaladjon itten akku nélkül véletlen, hogyha majd leválasztom az utolsó akut is. És akkor aztán kapunk egy tiszta polcot lényegében, ahol lehet a vasvedert feltenni. Meg kitanálni, hogy milyen csokikra nincsen szükség, ugyanis itt volt sok. S1, S2, stb. Ki volt ez szépen tanálva egyébként, és nagyon szépen működött is egyébként, hogy meg mind működik, hogy bejött minden, kiment minden, és nem volt vele probléma egyébként. Ez nagyon-nagyon örvendetes egyébként, hogy tényleg nem kellett piszkálgatni. Beraktad, az ment. Néha ránéztél, hogy azért ne forjon a szekrény. Na, egyébként itt vannak az aksik. Hát ebbe a 7 amperesekben én nem látok már semmilyen izét gyakorlatilag, főleg, hogy 3 pár megdöglött, bár jó, mondjuk azok meg is vannak pupposodva, tehát ez elég szépen látszik, hogy ugye még nem voltak azon a szinten, hogy büdösödjenek, tehát időben léptem, tehát nagy valószínűséggel ezek már nagyon-nagyon kapacitásszegények, ő is egy nagyon-nagyon kapacitásszegény. Megnéztem közben a kis bannerünket is. Ezen 2 cellában volt egy kis vízhiány is, az igaz. Pótoltam egyébként, rá is tettem töltőre. De én azt érzem, hogy továbbra is ugyanaz a cella melegszik, és azóta, mióta töltöm, határozottan melegedik, tehát nem kell hozzá még hőkamera se, hogy érezzem, hogy itt minden rendben van. És ezen cella, ott pont a középtől jobbra, pozitív irányba, ő az, aki melegedik, tehát ez nem csak kapacitás szegény, hanem zárlatos is. Nem olyan halálos, mert még nem pezseg, nem forr annyira nagyon, de nyilvánvalóan ő már nem észti a villanyt, nem pedig nem tárolja. Na hát ez van. Nincs mese. Majd a mohó majd megeszi, és szépen gyárt belőle új akkumulátort. Mielőtt itt ebben a nagy technológiai váltásba belefognák, előtte el kellene készíteni a kis akupakkomat, ami egyébként egy ilyen kis 8S-es tárolónak a dobozát fogja felhasználni. Természetesen ki van töltve olyan vastag anyagokkal, hogy azt meg tudjuk rendesen kompresszálni. Kap egy ilyen kis BMS-ecskét, kis pici 200 amperes nem veszélyes üzem. Pici előkészületek azért már vannak, hogy nagyjából én hogy szeretném ezt itt elhelyezni. És természetesen ugye itt vannak a kis kábeleink. Hát ugye nagyon bonyolult a bekötés, mint azt már mondottam sokszor is. Egyen megyünk a negatívra. A soron következővel, tehát rögtön ami mellette van a fekete mellett, azzal megyünk következő cellának a pozitívjára, nem a negatívra, nem középre, a pozitívra, a pozitívat kell nekünk mérni, és itt tovább megyünk odafele, amíg ugye el nem fogynak a pozitívjaink, és ugye az utolsó pozitív, jelen esetben ugye 4-esről beszélünk, az technikailag ugye itt ez a szál, és van nekünk egy B plusz is. Azt a B pluszt is oda pozitívhoz össze kell közösíteni szigorúan, mert különben nem fog működni a BMS. Természetesen a kis hőmérőegységeket majd valahogy közzé tesszük. Valahol van itt egy kicsi hézakpont. Itt meg van ugye egy nyomógombunk. Azt úgy ennyi nagyjából. A BMS-ünk az már volt beüzemelve. Kipróbáltam, hogy minden működik-e, mert gondoltam, hogy el fog húzódni a projekt. Viszont mielőtt belekezdünk ebbe a dologba, ezek az EVE 280 amperórás cellái. Ha letöltünk egy ilyen LiFePO 4 QR Code Battery Scanner nevű programot, akkor ugye el tudjuk indítani magát a kamerát, és gyönyörűségesen, ha van egy jó telefonunk, akkor az be is fogja olvasni ezt a kódot,
Hát a kamera az nagyon-nagyon fontos, hogy oda kéne fókuszáljon arra a QR kódra, de ha ez megtörténik, magától beolvassa. Nagyon-nagyon jó a kamerám egyébként a telefonban. Tényleg megdöbbentő, hogy mennyire jó. Sikerült neki, kérlek szépen. Itt van. EVE-Power 04Q, LiFePO 4, LF280K. Zárójelbe 76-os, 280 Ah, 896 Wh, és Production City Jingmen. Factory Product Line 84, Factory Task Order 64, Number of Cell Produced 6317-es. Na már most akkor nézzünk meg egy másikat is, hogy ne legyen az, hogy mindegyikre ugyanazt ragasztották. Hát sikerülne neki. Na, szerintem már egész éles egyébként. Na. De jó minőségű ez a kamera, komolyan mondom neked. Nagyon-nagyon jó minőségű. Ez a kamera, ez borzalmasan jó minőségű. Kicsit közelebb visszam, úgy elhomályosodik, mint a veszedelem. Olvasd már be. Hát nem tudja beolvasni, nézd meg te. Hát nem igaz. Sikerült! Az árnyékolással kellett játszani. Itt van a másik, ugyanezeket a produkciókat tudja, 280K, 288, ugyanúgy 22-be gyártották ezt a cellát is. Hát majdnem 23 az már, de mindegy, Jingmen 84-es, 64-es, tehát akkor gyakorlatilag ez egy gyártósorról jött le, 64-22-es cella. Na tehát ez így mindet végig lehetne játszani alapvetően. Én végig is játszottam már alapvetően, és megmutattam, hogy ez már pedig működőképes, valódi eredeti cella, nem akárki felragasztott rá valamit. Mint sajnos már láttunk olyat, hogy nem is volt rajta QR kód. Úgyhogy össze kell rakni ezt a pici kis akupakkot, természetesen ugye nem ez a kiálló csavaros variáns, vannak itt ugye rozsdamentes csavarjaink, és természetesen a hozzávaló összekötő is, ami pontosan hozzávaló, hogy ez gyönyörűségesen itt nekünk jó szolgálatot tegyen. Ugye ide kap még egy biztosítékot, és akkor így ez nagyjából ennyi, ugyanis ezek a cellák ezek páratlanul maradtak, tehát nincs már párja, hogy nagyobb akupakkot lehessen belőle csinálni, ugyanis nagyon-nagyon fontos, hogy nem lehet akármilyen cellát sorba kötni csak úgy, ha azt akarjuk, hogy nagyon hosszú élettartamot szolgáljon ki. Nos, amit nem mértünk még ki, az a cellának a belső ellenállása. Nagyon remélem, hogy látszik. 0,19 millió. Megyek a következőre. 0,19. Megyek a következőre. 0,19. És megyek a következőre. 0,19. Viszonylag egyforma töltöttségen vannak alapvetően, de azért láthattuk, hogy nem teljesen egyezik meg ezredre pontosan. Természetesen ebből a töltöttségből semmit az égvilágon nem tudunk megállapítani. Ez csak olyan tárolási töltés lényegében, ami most van, névleges feszültségen szépen, ügyesen. Elég régóta várja már a dobozba a sorsát, úgyhogy éppen ideje, hogy foglalkozzak vele. Nagyon óvatosan, ugye itten, ha rövid zárat csinálunk, akkor az maradjunk annyiból, hogy elég halálos tud lenni. Kicsit sok áram tud elszabadulni, mindösszesen csak annyival a probléma. Mármint magával a rövid zárral. Úgyhogy nem nagyon kellene itt hadonászni kulcsokkal, éppen ezért inkább egy ilyen kis gépezettel fogom, és akkor technikai lehetetlenség, hogy én itten
olyan dolgot csináljak, amit nem volna szabad. Szépen gyönyörűségesen jövünk az átkötésekkel, dupla csavaros. Azért megvan adva a módja, hogy patent legyen a dolog. Talán eddig ez a legprofibb a kupak, amit összerakok. Többinél ennyire nem figyeltem. Most viszont nagyon rajta vagyok, hogy tényleg tökéletesen álljanak. Minden úgy, ahogy kell, és minden úgy legyen bekötve, ahogy az szükséges. Hát összepattintom gyorsan, aztán majd nézzük, hogy milyen lett a végeredmény. Tehát ilyen az olyan. Itt majd természetesen még egy kábelre szükségem van, hogy ide bejöjjünk a pozitívba, és akkor az ellenkező oldalon megyünk, vagy bejövök ide, azt ott megyünk, tök mindegy végül is. Lényeg az, hogy ugye ott a negatív pontom, pozitív pontom. Ugye ez megint negatív, az pozitív. Negatív, pozitív, negatív, pozitív. És már csak annyi dolgunk van mindösszesen, hogy elindítsuk a BMS-t. Jelentem, elindult. És akkor a töltőberendezés. Egy viszonylag konstans árammal szeretném tölteni, nem akarom, hogy ez a fellegek beleszóljanak a töltésbe. Úgyhogy ő azt állítja, egyébként is 175 amperórán van per pillanat. Régen ugye ilyen kis különlegességekkel dolgoztunk, mint olajradiátor. Hát most már nem kell azért, szerencsére most már kezd technikánk lenni. Tehát az állítható transformátorommal be fogom állítani a megfelelő teljesítményt. Jelen pillanatban ugye 198 voltról megyünk, és akkor ez ilyen 280 wattot eredményez. Ugye, hogyha én ezt feltekerem 230-ra, ami így az inverterből jönne, az az 560 watt, hát ennek a két trafónak egy kicsit sok lenne, meg a diódahídnak is, tehát lejjebb tekerjük egy kicsit a teljesítményt. Szerintem egy ilyen 350 watt lenne a nyerő számomra. Körülbelül. Egy volt a lejjebb, és akkor pont jó. Igen, 207 voltról járatjuk, és akkor ugye 350 watt az, ami elindul a töltésre. Hát nem ér, mint célba természetesen, mert a trafón azért vannak veszteségek is. De lényeg az, hogy ilyen 16 amperrel elindult a töltés, körülbelül. És ugye, mivel hogy a jó kis sztereó akutöltőmmel csinálom, jól ugrándoznak a feszültségek össze-vissza. Nem baj, ettől még fel fog töltődni, és akkor ezután majd már napelem fogja majd tölteni. Megszél természetesen. Most viszont kell neki adni egy teli töltést, hogy szépen töltődjön fel 100%-ra. Húzza balanszba, hogyha nincs balanszba. Ugye menet közben még ez elmászhat. Na és akkor ráér itten szórakozni. Ezt magára lehet hagyni, innentől kezdve biztonságban van. El is érkeztünk egyébként a projektnek a legkritikusabb részéhez, mégpedig len, hogy befér-e a vasveder a helyére, mert hogy minden volt, csak mérés nem volt. Tehát előkészületek zajlottak, stb., hogy egyszer eljön ez az idő, és tökéletesen befér oda. Hát hihetetlen. Nagyon féltem pedig, hogy nem fogom tudni ide betenni, de minden befér kényelmesen, sőt, egy csomó helyünk is van. Ezt a polcot akár lehet lejjebb is engedni, minden további nélkül, és akár még lehet bővíteni a 12 voltos oldalt is, de én szerintem nem fogom én már bővíteni a 12 voltos oldalt, illetve hogy annyival csak, hogy onnan kívülről ez a általam épített 12 voltos garnitúra is párhuzamosan lesz ezzel kötve, együtt töltődnek, együtt merülnek. A felső polcot azt pedig len 24 voltba folytatjuk, de lítium-ionnal, ugyanis hát azzal egyszerűbb, mert azt megint párhuzamosan csak modulonként be kell kötni. Ehhez már 2 modulom van is, és az egyik az most éppen szolgálatot teljesít, melyik hozzá itt fent.
Ez ugye az a doboz, amit ennek a vasfoszfátnak nyomtattam, csak ugye hát ottan közel sem azokkal a méretekkel jött ki a cella, amivel kellett. Na de mindegy is, mert hasznosítottuk, plusz nyomtattam egy másikat is, és akkor innentől kezdve az már 24 voltos, egy szép nagy modul foglal benne helyet, pont olyan, mint ami ott szembe van. Annyi, hogy amperórában nem annyi, de teljesen mindegy, mert külön bélyevesen vannak, párhuzamosan rá lehet kötni bármikor, bent ott elfér gyönyörűségesen. És akkor eljutottunk idáig, hogy kész van a projekt. Annyi van még hátra, hogy egyetlen egy érpárat behúzzak onnan lentről, egész ide fel, hogy ugye továbbra is mérhető legyen nekünk ez a elhasznált energia. És kész. Gondolom mindenki el tudja képzelni, hogy egy érpár oda be lesz téve és be van végezve. Semmi komolyra nem kell gondolni. És most már lesz 3 rendszer. 12 voltos, ami ellátja ugye audiorendszer, kamera, router, stb. Amik 12 voltról mennek. 24 voltos rendszer, ami ellátja a kis fogyasztókat, úgy mint klíma, meg világítás, meg mit tudom én mi, és 48 voltos rendszer, ami meg a nagyon nagy fogyasztókat látja el technikailag. Természetesen a 24 voltos rendszer az továbbra is fog működni a napkapcsolós megoldással is, a fölösleget mindig elhasználjuk, és akkor így ki lesz használva normálisan. Azt mondom egyébként, hogy amennyit működtek ezek az akuk, meg ezek, meg azok, én teljesen elégedett vagyok vele. Tehát tényleg semmi ízé nincsen benne, hogy keveset ment volna, vagy valami. Teljesen jó. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot, szívesen vesszük, és ha még nem tetted, feliratkozhatol a többiekhez is, ott lesznek lent a leírásba a linkek. Következő videóig is, na csá!